meghúzódva csendben hallgattak, semmit nem tettek, ugyanakkor ő minden körülmények között a szavát hallatta a népe ügyéért. Mert tetszett a ti atyátoknak, nektek adja az országot. Kedves ünneplőgyűlöket! Az a bibliai vers, amelyel benneteket köszöntelek ezen ünnepi a falu, a rabbiak találkozóján, Jézus egyik legszebb prédikációjából való, az úgynevezett mezei beszéd. Sok minő és sokat mondó ez a tanítás több örök igazságot tartalmaz. Ebből kettőtések a születek. Első, Jézus Istennek a gondviseléséről beszél, amely által eltartja az égi madarakat, amelyek nem vetnek, nem aratnak, csűrbe nem hordanak be semmit sem, egy nem gabonát nem raktároznak el, és mégis megélnek, mert Isten gondot visel róluk. Jézus hangsúlyozza, Isten kiemelje az embert az állatok sorából, mondván: ti egy verebeskénél is drágábbak vagytok, egy hajszálatok sem esett el Isten tudta nélkül. Másodszor Jézus beszél teremtő, ékítő, díszítő, felruházó voltáról. Ennek szemléltetésére egy szál liliomot állít elő, amely minden virágok között a legjobbnak kitöltött 20 esztendei alatt gyakran megfordultam ezen a helyen, ott az asztal mellett, fent a szószéken is. Mindig szívembe zártam a rabbi gyülekezetet, hogy milyen figyelmes, református szóval szólva az ígéret. Figyel, magába zárja, és azt szerint is él. Mielőtt eljöttem volna, bekapcsoltam magnomat, és meghallgattam Molnár Pista bácsinak utolsó rabai visszaemlékezését, amelyben elmondja, hogy 5 éves korában édesanyjával egyedül maradtak, édesapja újségelen meghalt, őt a nagyapja, Sárosi rabbiak jól ismerik, Sárosi József, tiszteles úr, lelkész úr, magához vette és felnevelte. Itt töltötte. Látogatóim közül többen megkérdezik festményeim és rajzaim láttán, miért annyi szomorúság, miért annyi dráma? Feleletem rövid szokott lenni. Ilyen volt életem. De nem csak az enyém volt ilyen, nagyon sok munkát. Van amennyiünké. Gondoljunk csak az elmúlt 50-60 év. A szomorú drámai hatást az is okozza, hogy festés közben ravára gondolok. Szószétől, a prédikációból néhány testvéri szóval szeretnélek köszönteni. Olvadozik a lelkem itt a rabai falu találkozón. Isten után a legtöbb erőt mindig népünk közösségéből merítem, és ez különösképpen így történik, hogyha erdélyi népünk közösségében unitárius református egyházak testvéri együttléte, vagy más egyházakkal való testvéri együttlét jön létre. Református szolgatársaimmal együtt szeretettel köszöntelek benneteket. András bátyámmal együtt vagyunk itt, vele együtt köszöntelek titeket. Nagyon köszönöm, hogy meghívtatok. Sándor bátyám, Kolcsár Sándor Esperes úrnak, hogy kiközvetítette ezt a kapcsolatot, Bardóci Csabának, hogy kigondolta ezt a kapcsolatot, és azt hiszem, hogy ez a falu jövő évezredben csak így szabad, hogy beérjek ezzel a mai lelkülettel, ezzel a mai összefogással. Isten áldjon meg benneteket ebben és a következő évben. Most
Bement, hogy az apa, a gumnak a anyusága.